Sárkány viadala. Vannak! Üdvözlégy, mester! Köszönöm! Üdvözlégy. Köszönöm! Micsoda megtiszteltetés! Nagyon hálás vagyok, meg sem érdemlem! Ó, nem!
Kingmester, te vagy a világ legjobb kukfu. Igen, úgy van. Igen, igaz. Hozzátok a táblát. Igen, hozzátok a táblát. Cheng Sampai, a nevem Chong Ching Kun. Ó. Megtiszteltetés, hogy eljöttél. Köszöntelek, kérlek. Nem vendégségbe jöttem. Hát akkor? A tábláért. Chong mester, de az én mesterem elnyerte. Elnyerte? Engem legyőzött már? Chong mester, a verseny már rég lezárult. Én megóvom. Ha engem nem győz le, akkor nem érdemli meg. Ezt te is jól tudod. Menj a pokolba! Elég legyen! Tiszteld az idősebbet. Uram. Nos hát, ha nem hiszed, hogy megérdemlem a táblát, nyerd el! Úgy van. Nem hiszem. Hogy kiérdemeld a táblát, le kell győznöd engem. Tiszteletlen vagy. De ha ragaszkodsz hozzá, ám legyen. Mester! Hátrább! Mester, jól van? Legyen övé a tábla! És azt hiszem, az a tábla is lekerülhet. Nem volt korrekt. Nem volt korrekt. Megadtam magam, de ő folytatta. Hao Yun. Mester. Azt hiszem, végem van. A nejem. A lányom. Ígérd meg, hogy gondoskodsz róluk. Csak az bánt, hogy nem moshatom le a szégyent. Mester. Kérlek, ne aggódj. Keményen fogok edzeni,
és bosszút állok. A Tang Shangi iskola jövője. Csak rajtad áll. Mester! Apám! Ez igaz! Szép volt, mester! Üljetek le! Kérlek, üljetek le! Örülök, hogy mind eljöttetek. Megünnepelni a nagy napot. Chongping! Ha? Megjöttek a vendégek. Kérlek, szólj anyádnak. Hogyne, megyek. Anyám, megjöttek a vendégek, mindenki. Gyere, köszönsd őket. Anyám! Apám, gyere gyorsan! Siess! Mi történt? Gyere ide! Gyorsan! Gyere gyorsan! Siess! Kérlek, siess! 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 Ott van! Mi történt? Kedves férjem, megölted Santait, mert évekkel ezelőtt viszonyunk volt, mielőtt hozzád mentem. Sosem bocsátottad meg, és szándékosan megölted. Ez gyilkosság volt, és én most feláldozom magam, mert szeretlek. Remélem, az Istenek megbocsátanak neked, és bízom benne, hogy jó életet élsz majd, és igazságos leszel az embereiddel. Találkozunk a mennyben, szerető feleséged Chen. Mester, mi csak itt dolgozunk, nem kíváncsiskodunk, uram. Mester, kérlek, engedj el! Ha olyan erős vagy, mint hitted, meg kell halnod. Ne, kérlek, ne! Mester! Gyorsan, keressétek meg, gyerünk! Gyerünk, mozgás! Megvan? Nem, még nincs. Menj arra! Nézd meg ott! Rendben! Hé, hey, gyertek! Itt van! Gyertek! Utána! Nézzük meg! Gyorsan, gyerünk! Mozgás! Ott van! Hol? Mozgás! Mi lesz már? Ez az! Jól van! Húzzuk! Gyerünk! Ez az! Húzzuk ki! Húzzuk ki! Húzz! Emeljétek! Jól van! Gyorsan! Gyerünk, fiúk! Gyorsan! Siessünk!
nézzétek! Ott egy holttest a nádasnál! Hol? Merre? Ne, várjatok! Mielőtt bármit is tennénk, menjünk és szóljunk a mesternek. Lássuk, ő mit mond. Rendben? Menjünk! Menjünk! Jól van! Sok benned a dű. Ez barátságos harc. Elnézést. Uram, Nansing egyre jobb harcos. Szerencséje volt. Eltörhetted volna a lábát. Tényleg? Hogy? Nem vagy hozzám méltó ellenfél, bár keményen harcolsz, és nagyon elszánt vagy. Használd a fejed, és gondolkodj többet. Te jössz? Igen. Tegyétek le! Csong mester, ide nézzen! Most mihez kezdjünk, uram? Ez már a hatodik. Apám, ez borzalmas! Itt a törvénynek nincs szava. Mindannyian tudjuk, ki tette. Az az átkozott véklán. Vigyázz, mit mondasz bizonyíték nélkül. Én láttam. Ott voltam. Fetszó volt az. Ő ölte meg. Megesküszöl rá? Igen, ha kell, mester. Ez már túl sok. Tanké! Uram? Nansinggel menjetek el a tóhoz. Hozzátok ide ezt a fetszót! Uram! Fetszót akarják? Igen. Az én emberem. Tehát mit akartok? Ő a gyilkos. Adjátok át! Gyilkos? Van bizonyítékod? Igen, van. Egy szemtanú látta őt ott. Errefelé nagy tisztelet övezi a türelem klánt. De ennek ellenére nem értelek. Mert még ha ez igaz is, miért jöttetek ide? Mert ő a te embered. Már nem dolgozik itt? Hol van? Nem tudom. Adjátok át! Hallgass! Vigyázz a szádra! Mit képzelsz, hol vagy? Mi legyen? Hé! Hey! Igazad beszél. Fetszó már tényleg nincs itt, és nem tudjuk, hová ment. Na, mi majd megtaláljuk, és megfizet ezért. Ó, hát persze. Elégedett vagy? Menjünk. Intézzük el most azt az átkozott türelemklánt. Ne hallgass! Az a klán túl nagy tiszteletnek örvend. Nem tehetjük, amíg nincs rá nyomós okunk. Jó! Jól beszél! Ki kell várnunk a megfelelő alkalmat, hogy kijátsszuk a titkos kártyánkat. Jól meglepjük őket! Mi lesz, ha nem találjuk meg Csongot? Ne aggódj! Őt mindenki ismeri.
Megtaláljuk. Akárhol is van, én megtalálom. Megérkeztünk. Ez mit szólsz? Hát nem semmi. Ide néz. Ez szép. Bizony. Ah, fiúk! Nézzétek! Látjátok azt a lányt? Oda nézzetek! Nézzétek! Oh, látjátok! Hű. Mit szólsz hozzá? Nézzük, gyertek! Segíthetünk? Nem. Kisasszony, kérem, segíthetünk? Nem. Ki kérdezett? Együtt vagyunk. Mi az ott nálad? Akarod látni? Igen. Hát, ha látni akarod, fizetned kell érte. Csak azért, hogy lássam? Nagy árat. Hát akkor tudd meg, hogy a Véj családnak bármire telik. Tényleg bármire? Igen. Mit kérsz? Egy ember lábát. Nyugalom, nyugalom. Ez kissé sok. Én viszont nem alkudozom. Úrnőm, menjünk. Mit képzel ez magáról? Ez megőrült. Lábad csak, hogy lássam. Hé, hey, ki fog fizetni? Én aztán nem. Keressetek egy marhát. Mondjuk te. Nem, én nem. Igen, nem fizetek. Fizetek. Nem. Utána. Ő fizet. Gyerünk, menjünk. Nem. Szedd a lábad. Hé, hey, hé. Hey! Várjatok, hey! Várjatok. Várjatok. Mi az már megint? Azt mondtad, egy lábat kérsz azért, hogy megmutasd azt ott. Itt az övé. Ó, ne! Mester! Mester! Látni akarod? Igen. Nem megy. Miért? Nekem a te lábad kell. Akarod látni? Nyugodj! Jól van. Várj csak. Még látni fogom. Menjünk. Gyerünk. Gyertek. Nyomás. Halljun, nem otthon vagyunk. Jobb lesz, ha vigyázol. Nem ő a hibás. Ők kötöttek belénk. Anyám, most hová megyünk? Természetesen a türelem klánhoz. Még nem. Előbb szállást kell keresnünk. Holnap lesz 3 éve, hogy a mestered meghalt. Imádkozni akarok a templomban. Úgy vélem, ez most sokkal fontosabb. Értem. Haoyun, beteg vagy? Akkor mi van? Valami baj van? Nem, nincs semmi baj. Talán félsz? Félni? Mióta bosszút esküdtem a mesterem haláláért? Azóta én semmitől sem félek. Amióta megérkeztünk, különösen viselkedsz.
Ha mégis félsz, akkor szállj ki, még megteheted. Tévedsz. Én csak aggódom. Érted és az úrnőért. Ezt hogy érted? A terhedre vagyunk? Szó sincs róla. Csak attól félek, hogy ha Csong legyőz, egyedül maradtok. Ne félts minket. Tudunk vigyázni magunkra. Úgyhogy emiatt ne aggódj. Nem fogok. Én járok egyet, te csak menj be. Hé, nézzétek, ott van! Igen, gyerünk, menjünk! Gyerünk. Idegen vagy erre? Igen. És mit keresel itt? Az nem tartozik rád. Nekünk is megvannak a saját szokásaink. Például? Hé, itt belépsz. Pontosan, és itt távozol. Igen, úgy van. Ki mondta ezt? Ezt én mondom. Már megint te? Döntsd el, belépsz vagy távozol. Nem akarok bántani senkit. Barátkozni akarsz? Nem! Utána, fiú, kapjuk el! Megállj! Jól van, ebből elég. Ó, a buzgó mócsink. Ne ellenkezz! Tűnés! Mit zavar az téged? Miért mennénk el? Mert azt mondtam. Túl sokat beszélsz. Engedjétek el! Miért tennénk? Nem ártott nektek semmit. Ő itt idegen, úgyhogy ne kössetek belé. Ó, tehát erről van szó. Ő tetszik neked. Lesz! Megtanítalak az illemre. Te meg menj! Siess, menj már! Elkapni! Te kis pimasz! Innen, gyertek! Tűnés! Gyertek! Köszönöm, hogy segítettél. A nevem Chongping. És a tiéd? Majd holnap elárulom. Talán. Viszlát. Különös egy fickó. És miért pont holnap? Én tudom. Menjünk vissza. Mester!
Mester? Itt vannak a tanítványok. Ha az az ember már itt van, meg fog látogatni. Ezért hívtalak ide titeket. Apám, azt mondta, holnap jön el. Akkor biztos, hogy el is jön. És ha itt lesz, bánjatok vele udvariasan. Uram! Mester, én ezt nem értem. Nézd, nem is kell értened. Te csak tedd, amit mondok. És még ha neked is támad, ne üss vissza. Apám, de miért? Félsz tőle? Nem, nem félek. Tartozom neki. Figyelem, megtudtam valamit. Tang Shangból jött. Ő Tang Haiyun. Tang Shangból? Az emberem mondta. Pár évvel ezelőtt Chong harcolt egy ottani mesterrel, és letépte az iskola tábláját. A mester belehalt a szégyenbe. Ez a fickó bosszút állni jött ide. Nem csoda, hogy ilyen jó harcos. Sok tapasztalata lehet. Hát az jó. Úgy értem, ezek szerint jól fogunk szórakozni. Tényleg olyan jó? Szerintem kiváló. Hiába voltunk öten. Így együtt sem bírtunk el vele, de nem ám. Tényleg olyan jó? Akkor látni akarom. Hagyd őt békén. Magunk mellé kell állítanunk. Ez nyilvánvaló. Nem igaz? Pao-san, mit tanácsolsz? Semmi gond. Úgy értem, van itt ész. Ne aggódj, megoldom. Ígérem. Csak, mi a baj? Végre megtaláltam az emberünket. Haiyun, miért aggódsz annyira? Csak azért jöttünk ide, hogy ezt az ügyet méltányosan rendezzük. Tudom jól, de nagyon aggódom. Miattatok? Nincs rá szükség. Mondtam, hogy ne aggódj, mi megleszünk. Csak állj bosszút apám haláláért. Nekem ennyi elég. És anyámnak is. Haiyun, csak annyit kérek, hogy tisztességes küzdelmet vévi. Most csak ez számít. Az én kötelességem megbosszulni mesterem halálát. Csak szólnod kell, én készen állok. Jól van, akkor holnap reggel. Értem. Jöttünk. Kérlek, engedj be. Tessék! Jelentsetek be! Tessék! Tessék! Cseng asszony, üljön le! Örülök, hogy emlékszik rám. Habár eltelt néhány év, tudtam, hogy előbb-utóbb eljön. Nos, ha így van, tudja, miért jöttünk. Igen. Akkor bizonyára tudod, mit akarunk. Hogyne. Nincsenek kétségeim. Add vissza!
Visszaadom. De mikor? 3 nap múlva. Miért akkor? Mert számomra az különleges nap. Gyertek vissza akkor, és megkapjátok, amit akartok. Mit akartok tőlünk? A Türelem klán. Nem fél tőletek. Chunping, hagyd abba. Gondolják, hogy tudnak várni 3 napot? A szavát adja? Ígérem. És hol? Ugyanitt. Jól van, itt leszünk. Úrnőm, menjünk. Mi bajod van? Fel alá járkálsz. Ez különös. Miért ragaszkodott a 3 naphoz? Valóban furcsa. Sok embere van. Légy nagyon óvatos. Nem aggódom. Történjék bármi, a küldetésemet teljesítem. Erre megesküszöm. Gyorsan! Úrnőm! Anya! Nagyon, nagyon fáj. Úrnőm, mi történt? A gyomrom fáj. De mitől fájhat? Nem tudom. Ittam egy teát. Azután kezdődött. Járt itt valaki? Nem tudom. Hallottam valakit. Azt hittem, te vagy az. Én kint voltam, és nem jött be senki. Háujjon a sebet, majd én bekötöm. Nem kell. Gondoskodj róla, majd én bekötöm. Te meg ki vagy? A Türelem klántól vagyok. Tán Kay. Későre jár. Miért jöttél? Hogy megkérdezzem, mivel adósod a mesterem? Talán nem voltál ott 3 évvel ezelőtt? Ha a mestered nem tudott küzdeni, az az ő baja. Ezért vagyok itt, hogy kiegyenlítsem a számlát. És pedig hogyan? Az öklömmel kivédem mestered rúgásait. És ha vesztesz? Kockáztatok. De nem fogok. És akkor mi lesz? Kérdezd a mestered! Mielőtt megtenném, mondd el te! Harcolni akarsz? Menjünk! Ha!
nem volt elég? Mi? Mi az? Csak nem győzött le? Mester, honnan tudtad? Tudtam, hogy kiállsz vele. Miért nem hallgattál rám? Mester, te tisztességes küzdelemben győzted le a mesterét. Igazságos harc volt. Akkor miért mondogatod folyton, hogy tartozol neki? Adósuk vagyok. Méghozzá sokkal. Ha így van, azt nekem kell megadnom. Szóval nem kaptál még eleget tőle. Mester, taníts meg a repülő rúgásaidra most rögtön, és én kiállok vele. Folyton erősködsz, hogy tanítsam meg neked. Tang Haiyun nagyon jó harcos lehet, ha idejött. Tehát valószínűnek tűnik, hogy le fog győzni engem. Miért nem vagyok elég jó? És ő miért jobb nálam? Nos, azt akarom, hogy ebből az ügyből maradj ki. Sokkal fontosabb az, hogy megtudd, mire készül a V-klán. Meg kell találnunk Fetszót. Tanké, ha valóban segíteni akarsz, találd meg őt. Ha? Vállalod? Ó, hogyne? Ide is hozom. Itt nincs senki. Semmi baj. Bármi lesz is, állok elébe. Itt vagyok. Tessék! Jöttek. Küldd be őket! Tessék! Csak tessék! Chongping, távozz! Zárd be az ajtót! Chong úr, miért hozott ide minket? Nem tűnik megfelelő helynek. Ez a legjobb hely arra, hogy leszámoljunk sérelmeinkkel. Ma van a nejem halálának harmadik évfordulója. Ennél számomra nincs fontosabb nap. És úgy találom helyén valónak, hogy az ügyünket
a nejem oltára előtt rendezzük. Ezt ő is értékelné. Hogyan is fogjunk hozzá? Tudja, mit akarunk, úgyhogy kezdje el. Először is ezt helyre tudod hozni? De barátom, azt hogy hozhatnám helyre? Nézzenek oda! És most kérem, nézzenek bele abba a ládába! És még ez sem elég, hogy enyhüljön a bűntudatom. De az a láb... Nagy hibát követtem el. Beismerem. Isten bocsássa meg. Azóta a nap óta más sem érzek, csak bűntudatot. Azt akarja elérni, hogy sajnáljuk? Az, hogy készítettem egy aranytáblát, és hogy levágtam a lábam, az nem elég. Ez a legkevesebb. Tudom jól. Türelmesen vártam itt, míg eljöttök. Tudtam, hogy így lesz. Így hát most, bármit is kívánsz tenni, tedd meg! Ne! Csong úr! Kössünk békét! Legyen vége! Legyen vége? Úrnőm! Több száz mérföldet utaztunk! Elég! Nézd! Én is szeretnék bosszút állni, de... De látod... Nyomorék lett, így már nem állhatsz ki vele. Nem igazság. Nem igazság. Biztos, hogy ez igaz? Az emberünk maga mondta nekem. Hát most, hogy vége, ez a tank haza fog menni. Emiatt ne aggódj, még nem megy el. És miért nem? Nos hát, van egy kis tervem, hogy itt tartsam őket. Még hosszú ideig. Így már értem. Mit műveltél? Kigondoltam egy nagyon ravasz cselt, és tudom, hogy beválik. Az a tank nem fog elmenni innen. Sőt, mi több? Ezentúl neked fog dolgozni, úgyhogy... Doktor, mondja, hogy van? Sajnos nem sokat tehetek. Hogyan? Miért nem? Nagyon beteg, és a gyógyfüveim nem tudnak segíteni rajta. Doktor, lennie kell valaminek, ami segít. Hát van valami, ami segíthet. A V családnak van egy különleges új orvossága, az segíthet. Doktor, a pénz nem számít. Csak szerezze meg. Há, pénz nem kell nekik, gazdagok. Akkor könyörögjön. Bármire hajlandó vagyok, ha tudom, hogy segít rajta. Jól van. Elviszlek oda. Segíthetek? Szólj Vémesternek, hogy látni szeretnék. Hát persze, kérem, kövessen. Jöjjön!
Vémester, Tang úr van itt. Ó, oh! Micsoda megtiszteltetés. Kérlek, fáradj be. Ülj le. Köszönöm az orvosságot. Ezt fogadd el. Á, erre semmi szükség. Vedd el. Gyere, ülj le. Mondd, használt az orvosság? Ó, hogy ne. Megszüntette a fájdalmat. Remek. Ez egy titkos családi szer. Ritkán adom ki másnak. Tudom. De azért jöttem, hogy kérjek még belőle. Nem szeretek pénzről beszélni, de meg kell kérdeznem, mennyibe kerül? Szóval a baj az, hogy már fogytám van, na és ha hazamentek, akkor mi lesz? Igazad van. Hosszú az út. És a receptet nem adhatom meg. De van egy ötletem. Maradhatnál egy ideig, és dolgozhatnál nekem. Tudom, hogy a kungfuhoz értesz, és szükségem van ilyen emberekre, mint te. A fivérem tiszteli a jó harcosokat, és szüksége van rád. De az úrnőm haza akar menni. De hiszen beteg. Előbb meg kell gyógyulnia, aztán hazamehet. Veled együtt. A fivérem csak jót akar. Kérlek, tedd, amit mond. Mi lenne a dolgom? Harcolja türelem klán ellen. Sok emberük van, nagy az erejük. De veled legyőzhetjük őket. Hallom, úgy döntöttél, hogy megkegyelmezel Csongnak, csak mert most már nyomorék. Valójában nem a bűntudat miatt vágta le a lábát, hanem hogy mentse az életét. Félt, hogy meg fogod ölni. A szánalmadra játszott. Ó, igen, rászedett téged. Már csak ennyi maradt. Most vidd el ezt, és megpróbálok szerezni még. Most békén hagyunk. Ha nem adjátok át azt a birtoklevelet, visszajövünk, és mind meghaltok. Világos? Mr. Tang, kérem, erre. Csak ön után. Három napon belül költöz ki. Ezt nem tehetik. Szólok Csong úrnak, esküszöm. Hey, mondd azt, akarjuk. Hájunk, van egy perced? Régóta várlak. Miért? Hogy dolgozhatsz Wei-nek? Én ezt nem értem. Sajnálom, de neki dolgozom. És ezután is így lesz? Igen. Hogyha nem tudnád, Wei bűnöző és gangster. Na és? És a mi klánunkat különösen rossz szemmel nézi. Nos, ez esetben. Azt hiszem, jobb, ha kerülitek. Nem értem. Mondd, miért gyűlölsz így minket? Tényleg tudni akarod? Igen.
Egyszerű. A mesterem halott. A tiéd, ha bár nyomorék, még él. Ugye megérted? És más oka nincs, hogy segítesz a bűnözőknek. Apám mindig azt mondta, hogy ne gyűlöljünk téged. Ezért én mindig azt hittem, hogy igaz ember vagy. De nem vagy, az gyűlöllek! Te vagy az? Elég! Hagyjátok abba! Hagyjátok abba, elég! Kérlek, elég legyen! Elég már! Elég! Takarodj innen! Miért állítottad meg? Mondd miért! Ki vele? Ki vele? Úrnőm, hoztam gyümölcsöt. Ez pedig a tiéd. Ó, szép a színe. Úrnőm, az orvosság. Ó, remek. A többi már elfogyott. Már is, de hiszen múlt héten még volt elég belőle. Tudom, azelőtt elég volt 3 szem, de most már legalább 6 kell. Anyám, ezt nem mondtad. Minek? Csak aggódtatok volna, nem igaz? A szám nem számít, csak a fájdalom szűnjön meg. Már pedig ez akkor sem tetszik. Ájjun, Vé úr nagyon jó ember, de nem szívesen zavarom meg folyton. Így hát kérd meg, hogy adja meg a receptet, hogy elkészíthessük magunk. Azt mondta nekem, hogy nem adja ki a receptet. Persze, hiszen miért is tenni? Milyen kár. Mihez kezdünk? Mikor mehetünk vissza Tangshangba? Úrnőm, ne aggódj, mert számít rám, és fog még adni a gyógyszerből. Én pedig kitalálom, hogy juthatnánk haza. Aha. Én most lefekszem. Hé, Haiyun! Sst! Maradj csendben. Mi a baj? A fivérem hivat. Most rögtön? Nagyon fontos. Na de... Ó, gyere már! Anyám, úgy látom, Haoyun mostanában gondterhelt. Nagy teher van a vállám, mióta apád meghalt. Felelősnek érzi magát, értünk. Úgy vélem, ez aggasztja. Mi történt? Bátyám, hová mész? Te csak aludj! Rögtön jövünk! Megtudtam, hová rejtette az árut, Vé. Szerezzük meg! Szóljunk a mesternek! Nem! Ha szólunk neki, nem hagyja, hogy bármit is tegyünk. Menjünk! Rendben!
Gyerünk! Szaporán! Egy-kettő, mozgás! Megállj! Szóval így. Most megvagytok. Ha, törődj a magad dolgával. Harcra fel! Gyerünk! Utánuk! Váljunk szét! Rendben! Későre jár. Mi történt? Egy nagy szállítmány. Most érkezett, és a fivérem azt akarja, hogy szerezd meg. Nézd azt a gyereket! Ott alszik! Saucy! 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 Hájjun! Te gazember! Megöltél egy gyereket! Ennyire gyűlölsz minket? Még a gyerekeinket is megölöd? Hogy? Ide hallgass! Mégis miért hallgatni? Te szeretsz hencegni, igaz? Gyertek! Remélem, tetszeni fog a sír, amit kinéztem nektek. Hájjun, valójában erre a munkára vettünk fel. Öld meg mindkettőt. Én nem. Hogyan? Én nem vagyok hajlandó megölni senkit. Értem. Komolyan beszélsz? Jól van, akkor ti... Megállj! Ha? Hadd menjenek. Nem volt könnyű csapdát állítani nekik. Ki tartja a hátát a fivérem előtt? Majd én. És aki megmozdul, az nagyon megbánja. Menjetek. Sajnálom, bátyám. Megsérültél? Nem komoly. Hé, mi történt? Mi az? Nézzük meg! Mi Mondd ez? Meg! Ki volt az? Ki tette? Mondd el! Ki ölte meg? Mondd el! Ki tette? Az a nyomorult tank volt! Láttam a holttest mellett! Megölte a fiút! Nem tettem semmit! Tang ölte meg! Ez biztos? Igen. Igen. Apám!
Mit akartok? Halljuk! Hol van most Fetszó? Elmondom! Elmondom! Komolyan mondom! Hidd el nekem! Ide hallgass! Az a lány, akivel voltam, ilyet te még nem láttál. Tényleg? A feneke kerek volt és formás, a bőrű, mint egy csecsemőjé. Ez igen. Gyönyörű! Beszélnie kell! Oda néz! Elkaptuk a fivéredet! Ha megtudtuk az igazat, visszajövünk érte! Gyerünk! Értem! Elérkezett hát az idő! Mindig türelemre intettelek, de most itt az ideje cselekedni. Fetszó mindent bevallott. Vé most felelni fog. Mindenért, amit tett! Tanki! Uram! Hozd ide Fetszót! Uram! Chongping, hozd a bankómat! Apám, miért van rá szükséged? Elmegyek Véhez. Nem teheted! A végén még bajod esik. Egy lábam még van. Hozd ide! Hé, Fetszó! Kelj fel! Hazamehetsz! Mi van? Inkább itt maradsz? Hé! Mester! Rossz hírem van! Fetszót meggyilkolták! Ki tette? Ő volt a tanunk! Most mi lesz? Halljam! Ki tette? Mester, ez nagy baj. Most, hogy Fetszó halott, nincs bizonyítékunk Vé ellen. Az a legkevesebb. Az egyik emberüket itt ölték meg, tehát ide fognak jönni. És ez rosszat jelent. Fetszó halott. Ki mondta? Az emberünk maga látta. Ezúttal túl messzire mentek. Halljon, nézd, valamit tennünk kell. De mindenek előtt, lássuk a bizonyítékot. Hát, az könnyen megoldható, hallod? Visszaköveteljük Fetszót. És ha halott, akkor kiírtjuk az egész átkozott klánt. Sajnálom, de nem segíthetek. De segítesz? Azt hiszik, te ölted meg a fiút. Üldözni fognak. De te tudod, hogy nem. Úgyhogy elmondom nekik. Nem én öltem meg a fiút. Csak nem gondolod, hogy hisznek majd neked? Nos, annak nincs jelentősége. Egyet tudok, nem segíthetek. Na ide hallgass! Azért jöttél, hogy megbosszuld a mestered halálát. Most itt az alkalom, és senki nem fog téged hibáztatni. Halljon! Bosszút kell állnom Fetszóért. Ha most segítesz, megkapod az orvosság receptjét, és hazamehetsz. És ha az embered nem halott? Nem számít.
akkor is hazamehetsz, és megkapod a receptet. Kisasszony? Melyik csengasszony szobája? Az ott látja. Köszönöm. Hé! Volna egy perced? Beszélni szeretnék veled. Csengasszony! Te vagy az? Mit keresel itt? Beszélni akartál velem? Igen, a legjobb szándékkal jöttem ide. Mondott te? Ej, kérlek, ne légy udvariatlan, ülj le. Köszönöm. Igyál egy teát. Van sejtelmük arról, hogy mivel foglalkozik jelenleg Hájjun? Hogyne. Vély úrnak dolgozik. Úgy van. Banditaként dolgozik. Bandita? Butaság. Sosem tenne ilyet. Az egész Vély klán bűnözőkből áll. Mindenkit kirabolnak és megzsarolnak. És ő segít nekik. Ezt képtelen vagyok elhinni. Nem, nem lehet. Úgy van. Ő soha nem tenne ilyet. Meg aztán... Miért mondod ezt el nekünk? Feltételeztem, hogy nem tudtok róla. Azért jöttem, hogy szóljak, menjetek vissza Tangshangba. Nem te mondod meg, hová menjünk. A V-banda gonosz. Hájjun becsületes ember. Nincs esélye. Veszélyben van az élete. Viszlát. Kisasszony, valamit el kell mondanom. Mondd hát. Nem én öltem meg azt a fiút. Mi a baj? Bűntudatod van? Tehát igaz, amit mondott. Látom rajtad. Szólok anyámnak. Hé! Hey! Ereszel! Könyörgöm, ne szólj neki! De muszáj! Hé! Hey! Miért követted el azokat a dolgokat? Mondd el! Mondd el! Anyádért... Ha nem kapja meg a gyógyszert, meghalt volna. Nem bírtam nézni, ahogy szenved. Azt akartam, hogy éljen. És ennek érdekében szinte bármit megtettem volna! Tudod jól, hogy árva voltam, és a szüleid neveltek fel, mintha a sajátjuk lennék. Tehát a legkevesebb, amit tehetek, hogy segítek nekik, ha szükségük van rá. Nézd! Anyád öregszik. Nincs már sok ideje. Bátyám. Le akarom róni a tartozásom. Ezért kérlek, ne állíts meg. Még csak egy munkám van hátra. A vélyeknek egy újabb büntény? Ne kérdezz. Csak bíz bennem. Holnap visszamegyünk Tangshangba! Vigyázat, jönnek! Ajtót bezárni! Gyerünk, fiúk, zárjuk be az ajtót! Gyorsan! Gyorsan! Kinyitni! Kinyitni!
türelem klán nem fél harcolni. Úgy van! Nem félünk! Véges nappal jöttek az arcátlanok. Apám, nem beszélni jöttek. Harcolnunk kell. Hitchen, itt vannak. Megyétek körül. Egy semenet ültek. Mindenkit megölni. Igen. Nyomás! Gyerünk, nyomás! Vécsengún, miről van szó? Mit akartok? Nos hát, mindig azt mondtad, hogy egy napon meg kell küzdenünk. Essünk túl rajta ma! Bandita vagy! Mindent tudok rólad. És a tetteidről. Igen, az vagyok. Embereket ölök és csempészek. És akkor mi van? Tudod bizonyítani? Egyet tudok, hogy egy napon megfizetsz, ígérem. Ó, talán egy napon igen. De addig is hol van az emberem? Nem tudom. Nem tudod? Nos, én úgy vélem, tudod? Hájjon! Hozasd ide! Csong úr, nagyon sajnálom. Tang Hájjun, csalódtam benned. Azt hittem, tisztességes vagy, de nem vagy más, csak egy bandita. A munkámat végzem. Ez minden. Hol van Véj embere? Nos... Én kaptam el. És nem engedem el. Neked is van munkád, és nekem is. Vagy visszaadod, vagy elviszem. Te nagyra tartod magad, de mi nem félünk tőled. Nem akarok bajt, csak azt az embert. És ha nemet mondunk? Szóval elraboltátok az emberemet, minden ok nélkül. Tehát ami most történik, az nem a mi hibánk. Valóban? Nos, mit szólsz ehhez? Tang nem boldogul túl jól. Úgy tűnik átpártolt, igaz? Úgy! Segítek nektek! Gyerünk!
Jól van! Csongor! Csongor! Mester! Ő megtámadott! Fogadok, erre számítottál, mi? Szóval, te vagy az áruló! Régóta várok erre a napra. De hiszen jól bántam veled. Most miért fordultál ellenem? Ne engem okolj, hanem magadat, amiért ostoba voltál. Meg kell, hogy öljelek. Hogy visszafizessen Véj úrnak azt a sok pénzt. Tudd meg, hogy Szaoszi halálát én rendeltem meg. Akkor miért vádoltál meg engem? Nyilván azért, hogy gyűlöljenek, és hogy megtévesszelek, és remekül bevált. Azt tetted, amit Mr. Véj mondott. Úgy van! Mindez az én cselszövésem volt, bizonyám. Először elrendeztem, hogy fogjul ejtsék Fecót. Aztán megölettem Tanggal. De ő közületek való volt. Miért öltétek meg? Áldozatokra mindig szükség van. A halála jó ürügy volt számunkra, hogy támadást intézzünk a türelem klán ellen. Hájon! Már csak három maradt. Ha megölöd őket, a klánjuknak vége van, és akkor elvégezted a munkád. Aljas nyomorult társaság. Elég volt. Kiszállok. Megfeledkeztél az egyességünkről? Megígérted? Nem akarsz hazamenni? A kutyáknak nem számít az adott szó. Nem teszed meg? Tudod, hogy ez mit jelent? Tégy, amit akarsz. Vagy próbáld meg. De egy biztos. Amíg én élek, senki nem bánthatja őt. Figyelj, barátom, nagyon túlbecsülöd magad. Nem vagy sérthetetlen. Biztos, hogy... Megállj! Véj Csengun! Te! Már mindketten a fogjai. Jól gondold meg. Nem árt, ha tudod. Az úrnőd nem volt beteg, csak mérget ivott. Megkapod az ellenszert, a megölödőket, és azután mind hazamehettek. Ez szintén a tervem része volt. Felbéreltem Tangot, hogy mérgezze meg. És ha most nem engedelmeskedsz a fivérünknek, a hölgy szörnyű kínok között fog meghalni. Hát jobb, ha azt teszed, amit mond. Engedelmeskedj! Mert ha nem, akkor megöletem mindkettőt. Ayun, miért nem mondtad el? Hogy dolgozhattál egy ilyen embernek? Én...
Ide hallgass, nem teszi meg. Ayun, a mestered jó ember volt, és ha segítesz a banditáknak, nem nyugodhat békében, velem ne törődj, gondolj az iskola becsületére. Gondoskodj Sumingról. Anyám! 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 Úrnőm! Ah!
Siessünk! Gyertek, fiúk! Futás! Futás! Bátyám!